Az 1776 és 1836 között élt Berzsenyiről Horváth János azt mondja, hogy őt úgy lehet leginkább jellemezni, ha azt a mondatot állítjuk róla, hogy klasszikus formában romantikus lélek. Kétségtelenül nagyon találó ez a mondat, és jelzi Berzsenyinek azt a határszerepét, amit ő az irodalomtörténet láncolatában betölt. Egyben adja a felvilágosodás eszmének és gondolatiságának, irodalmának a szintézisét, és nyit új utakat az irodalomra. Olyan új utakat, amelyek ekkor még nem bejártak, és mindenképpen ővé a kezdeményező szerep. Hogyha az életének a fő csapás irányait tekintjük, akkor olyan állomásokat jelölhetünk ki neki, hogy Kemenesaljáról származik, aztán néhány évet eltört Sopronban a líceumban, és akkor katonáskodással próbálkozik, de itt dacolva édesapjával lesz, aztán ott hagyja ezt a pályát, és szembefordul az apjával, így nem is hozzátér haza, hanem a nagybátyjához, Niklára. A Nikla azért lesz fontos az ő életében, mert erről a helyről elnevezve szokták őt niklai remeteként emlegetni, amely egyrészt ugye az életének a helyszínére utal, másrészt pedig az élet formájára, az élet módjára utal. Remete, hiszen a világtól elvonultan, az irodalmi élettől, az irodalmi közélettől elvonultan él és alkot, titokban ír sokáig Berzsenyi, és óriási ellentét feszül az ő költői becsvágya és a megvalósítható életformája között. És a kettőnek a feszültsége adja az életének a tragikumát és a verseinek az ösztönzőjét és a töltetét. A felesége Dukai Takács Zsuzsanna volt, rossz nyelvek szerint inkább a testvérhez vonzódott, de ez már az irodalmi pletykának a világába vezetne. 1803-ban érkezik az életébe Kics János személyében az a felfedező, aki azt mondja, arra biztatja őt, hogy az addig csak asztalfióknak írt verseket, azokat adja ki és rendezze kötetbe. Ez megtörténik, és akkor ennek kapcsán tulajdonképpen kétszer jár Pesten Berzsenyi, és megismerkedik ott Kölcseivel, Vitkovics-sal, Szemere Pállal is, de igazából nem fog velük valódi kapcsolatot kialakítani, levelezik velük, illetve Kölcseivel fordul majd nagyon tragikusra az ő viszonya, hiszen Kölcsei Berzsenyinek a verseit a klasszicizmusnak a szemszögéből egy recenzióban bírálja, és dagályosnak, provinciálisnak titulálja, és amely vádakra való megválaszolásra évekig készül Berzsenyi, és már majd a romantika jegyében utasítja vissza ezeket a vádakat. A történet vége, ennek a furcsa vitának a vége az, hogy Berzsenyi halálakor Kölcsei megköveti ezt a költőt, és elismeri a nagyságát, amit már Berzsenyi nem élhetett meg. Nagyon terméketlen költőről van szó, tulajdonképpen 137 verset írt egész életében, és általában is nagyon szűk az az időszak, amikor ő ír. Körülbelül 1803 és 13 között, tehát egy évtizednyi termés ez a 137 vers. Ebben az időszakban Magyarország irodalmi életére az a jellemző, hogy nagy magányos alkotók egyedül alkotnak, ahol van valami Pest központ egyébként, de amiről Berzsenyi nem sokat tud, éppen az előbb említettem, hogy pusztán kétszer járt Budapesten. Egy elszigetelt, magányos alkotóról van tehát szó, aki érzékeli az új áramlatokat az irodalomban, illetve aki belső ösztönzésből, belső szenvedélyéből, új felfogásban, új jellemző jegyekkel alkotja a verseit, de alapvetően mégis egyedül és elszigetelten marad.